Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket itt a vasárnap estén, itt március 8-án. Kicsit közelebbi lesz most az élmény itt az előülőknek, mondom, mert általában fönt szoktak lenni a színpadon az emberek, de most itt lent lesznek az Ebiék. A Milánt szerintem mindenki ismeri, mert ő minden formációban szokott csellózni, az Ebit is szerintem mindenki ismeri, mert ő is szokott itt a gyülekezetbe játszani. Úgyhogy én nem is szeretném tovább húzni a szót, hanem csak átadni nektek az egészet. Közben azért mondanám, hogy Gabi, merre vagy? Mert Gabi lesz a tolmács Ebinek, bár Ebi rettenetesen jól beszél magyarul, kevés olyan amerikaival találkoztam, aki tud beszélni, mindig így meglepődöm rajta, de hogyha Gabi itt van, akkor annak nagyon örülnék, mert ő lesz a tolmácsa, és akkor Ebinek nem kell magyarul beszélnie, de azért majd beszélsz magyarul? Igen, jó. Jó, mert tényleg tök jó hallgatni. Na jó van, akkor fogadjuk nagy szeretettel, nem, sok tapssal és nagy szeretettel Ebi Louise-t. Köszönjük szépen! Nagyon örülök, hogy újra itt vagyok veletek, és köszönöm, hogy itt lehetek. És szeretnék, mielőtt dicsőítünk együtt, szeretnék egy pár saját számomat játszani nektek. És az első az egy dicsőítés dal, amit egy pár éve írtam. És igazából az a címe, hogy dicsőítés dal. Tehát, hogyha valaki nek van egy jó ötlete, hogy mit lehetne a címe, akkor szólj az alkalom után. Nagyon hálás lennék. Thank you.
A következő dal a szorongásról írtam, és volt egy időszak az életemben, amikor nagyon-nagyon sokat szorogtam, és volt ilyen szorongás betegségem, mondjuk, és akkor elképzeltem, hogy a szorongás az olyan, mint egy oroszlán, és hogy ellene harcolok, és szóval írtam róla egy dalt, és Isten segítségével meggyógyultam teljesen. Szóval ez ilyen victory song, vagy nem tudom. Szóval az a címe, hogy az oroszlán. Szeretnék játszani, mielőtt dicsőítünk, és ez csak egy szerelmes dalt. Szóval remélem, hogy tetszeni fog. Come home, I hope I will see your welcoming smile.
szépen! Még egy a dicsítés számot szeretnék játszani nektek zongorán, és utána átmegyek gitárhoz. Hogyha ismeritek a dalt, akkor énekeljetek nekem, és dicsőítsünk az Urat. Shut up.
oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are most szeretnék kérni titeket, hogy álljátok fel. God, I thank you just so much for your presence here tonight. Köszönjük, Atyánk, a te jelenlétedet ma este. Thank you so much, God, that you are here to just set free the hearts of people. Köszönjük, hogy azért vagy itt, hogy a szívünket szabaddá tedd ma este. And I just pray that you'd help us to just step into a different world with you right now. And just open up our hearts to you. Thank you.
Yeah.
Mert hálánk jelén, így szárnyalunk felé, és szódalunk a léleket énekével. Szár hálánk felé, így járulunk elé, és szódalunk a szívünk, ígér az égen. Mert hálánk jelén, így szárnyalunk felé, és szódalunk a léleket énekével. Szár hálánk felé, így járulunk elé. Ó, mi szent vagy, ó, mi nagy vagy, ó, mi szent vagy, ó, mi nagy vagy. Your love is devoted, like a ring of solid gold, like a vow that is tested, like a covenant of old. And your love is enduring through the winter rain and beyond the horizon. Mercy for today, faithful you have been. Your praise will ever be on my lips, ever.
peace will ever be on my lips, ever be on my lips. Your praise will ever be on my lips, ever be on my lips. Your praise will ever be on my lips. Higher than the mountains that I face.
we just thank you so much for your presence tonight. And God, thank you for the sacrifice you made for us so that we could be free. Thank you, God, that you desire freedom for us. És köszönjük, Atyánk, hogy te arra vágysz, hogy mi megtapasztalhassuk a szabadságot. I pray for anyone here tonight that feels like they're not living in freedom. Én imádkozom bárkiért, aki úgy van ma itt, hogy azt tapasztalja meg, hogy nem szabadságban él. I just want to pray that God would set you free and that you would be able to walk in his love. Az az imádságom, hogy Isten megszabadítson téged, és te a szeretete erejében járhassál. And God, I just pray you'd open up our hearts to your word tonight. És az az imádságom, Atyám, hogy nyisd meg a szívünket az igédre ma este. And help us to walk away feeling that we had an encounter with you in a deeper way. És hagyj menjünk el erről a helyről úgy, hogy találkoztunk veled, és egy mély megtapasztalásunk van veled. In your name I pray, amen. Te nevedben imádkozunk, amen. Adjunk egy nagy tapsot Ebbieknek. Na, újra üdv itt a vasárnap estén mindenkinek, aki közbe jött, meg aki már itt volt előtte. Ti nem akartok ide bejjebb ülni? Vagy pont láttok? Én egyszer, vagy ha néztek onnanak, aha, ott a tévéről megy. És azoknak is hello, akik az internet előtt vannak. Is there anyone who need English translation interpreting? Please raise your hands. You can pick up radios from that girl in the corner. Na. Én már bírom, nekem van 5 unokaöcsém, nem, 3 unokaöcsém, 2 unokahúgom, és nagyon, 3 unokahúg és 2 unokaöcs. A bátyám most helyesbített, és az én fülem már megvan edzve erre, de az első kettőnél én is így ütöttem volna, de már nem. Nos, igen, volt egy ideig kifogásom arra, hogy miért nincs gyerekem, hát az, hogy ennyire sírnak, de meg amúgy meg nincs feleségem is, de hát ez, erről ennyit. Na, nagyon jó hírünk van, mert szerintem 3 hónap után kinyit a kávézó. Azt hiszem 3 hónapig nem volt kávézó. Ennek az volt az oka, hogy nem volt elég szolgáló, de összerántottunk egy nagy csapatot, 20 embert, és most alkalom után ki fog nyitni a kávézó, úgyhogy ez egy ilyen tök jó lehetőség, hogy maradjatok még itt és dumáljatok, úgyis még fiatal az éjszaka akkor. Ez az egyik jó hír. A másik, hogy jövő héten nem lesz vasárnap este, úgyhogy mindenki nyugodtan mehet huszárokat nézni, meg mi? Az nem jó hír, hogy jövő héten nem lesz vasárnapra? Én nekem jó, mert pihenek. Én most egy picit beteg vagyok, úgyhogy én ilyenkor szeretek otthon lenni és megnézni valami bénafilmet a tévében. De jövő héten nem lesz vasárnap este, ezt visítek az agyatokba, viszont utána lesz, és akkor pedig egy tök érdekes ember fog eljönni. Az én egyik bátyám fog tanítani itt. Nekem 3 bátyám van, ebből egy rendszeresen tanított itt a vasárnap estén. Na nem ő fog tanítani most, hanem a Dávid nevezetű bátyám, ő a legidősebb. Neki van amúgy 3 gyereke, úgyhogy azon edződtem meg, és az iszlámról fog tanítani, egy tök érdekes téma lesz. Ő amúgy apologetikát végzett Oxfordban, úgyhogy ő egy ilyen, ő egy tudós ember. Hál' Istennek nem nekem kellett ezt bevállalni a családból, hogy én legyek az okos. Ezt a pálmát ő elvitte. Nos, és még egy bejelenteni való van, ami az agyamba volt. Nem tudom. Én meg vagyok fázva, és nagyon beteg vagyok, és a Sisi is beteg, és lementem imádkozni érte a Bandival, és mondta, hogy fogjuk meg a homlokát, hogy mennyire forró, és annyira forró volt, hogy egy rántottát megsütöttünk a homlokodon, de már jobban vagy, nem? Már jobban. Nos, akkor fogadjuk nagy szeretettel Ceglédi Szilárdot. Én hozok neked egy széket, jó? Sok helyem nincsen. Jó estét, sziasztok! Nagyon-nagyon boldog nőnapot mindenkinek. Főleg a nőknek. De a mai tanítás az arról szól, hogy Istennél az egyház az a mennyasszony. És hát itt most van vonó, meg van minden, hát ha eltévedik a tanításban, valamit zenélek nektek. Amin van, azt hozom eléd, leteszem a keresztnél. Inkább felolvasnám, mint énekeljek. Egy imádsággal kezdjük, jó? Édesatyám, annyira köszönjük, hogy te nagyon-nagyon nagyon szép Isten vagy. Dicsőséges, kedves,
erős. Köszönjük, Urunk, hogy Te lejöttél a földre, hogy mindent ott hagytál, azért, hogy megmutassad nekünk, hogy Te milyen vagy. És köszönjük, hogy Te, amikor itt voltál, betöltötted a törvényt és a proféciákat, és megszabadítottál minket mindazoktól a dolgoktól, Uram, amiből mi nem tudtunk volna megszabadulni. És egy új szövetséget kötöttél velünk, a fiúság szövetségét, és ma, Uram, mi csak ezt megköszönjük. Az az igazi ünnep, hogy hozzátartozunk. És várjuk azt, Uram, hogy ma is cselekedjél közöttünk, legyen nyilvánvaló a Te dicsőséged, és csak áld meg a mai estét. És Uram, valóban gyenge vagyok ma, de kérlek, hogy Te legyél erős. És amit Te, Uram, akarsz, azt munkáld ki mindannyiunk szívében. Jézus nevében, amen. Amen. Az ötvös cirkuszban ezzel simán fölléphetnék. Várjatok egy percet. Ez olyan, mint a szaunában ülsz, tudod? Nem történik semmi. Na, hát zseniális. Szuper. Nagyon szépen köszönöm. Igen. Nagyon bocsánatot kérek. Sikerült. Oké. Lehet, hogy a mai tanítás egy kicsit rövidebb is lesz, amiatt, hogy nem tudom, meddig leszek itt. Ha ledülök, valamit összetörök, én kérek elnézést, kegyelmet adjatok meg. Jó. Az életünkben vannak ünnepnapok, és ez a mai nap is egy ünnepnap. Ezt más szóval is fogalmazhatnám, és ez körülbelül úgy néz ki, hogy hegycsúcsok. És ezek nem a hivatalos ünnepek, hanem azok az ünnepek, amik számunkra fontosak. És az életünk minden területén vannak ilyen hegycsúcsok, amikre vágyakozunk, amíg előttünk van, és amire visszanézünk, amikor már túl vagyunk rajta. És ezek a hegycsúcsok, ezek igazak a tanulásunkra, mikor végre befejezzük a diplománkat. Igaz, ha valaki szeret sportolni egy-egy sporteseményre. Igaz abban is, hogyha valaki tudós, hogy valamit felfedez, ha valaki művész, valamit létrehoz, valamit alkot. Igaz a politikai életre is, hogyha valami nagy változást lehet véghez vinni. És abszolút igaz mindannyiunknak az egyéni életére, a családon belül, amikor az ember megházasodik, gyerekei vannak. Ezek olyan momentumok, olyan élmények, amikkel mi gazdagabbak vagyunk. És sok olyan ember van, aki ilyen fényképeket elhelyez különböző helyeken, hogy a nap részében, amikor mást is csinál, csak úgy emlékeztesse ez a fénykép arra, hogy vannak hegycsúcsok. És ezek a hegycsúcsok, ezek azok, amik jó élménnyel töltenek el. Ezek azok a események, amikre annyira vágyakoztunk, és amikor visszanézünk, annyira újra örvendez a szívünk. Istennel is vannak ilyen hegycsúcsok. Vannak ilyen hegycsúcsok. És mindenki, ahogy visszalapoz a saját képeskönyvébe, lát egy-két olyan hegycsúcsot, ahol akár amikor találkozott Istennel, amikor gondot viselt róla, amikor bemerítkezett, amikor esetleg elkezdett szolgálni, amikor először érezte azt, hogy Isten mennyire szereti őt, amikor lehullottak leplek a szem elől, és mindenkinek van saját története. És ez így szép, hogy Isten is hegycsúcsokat akar nekünk adni. És a mai tanításnak a legeleje, amúgy a nőnapról fog tanítani, jó? Csak nagyon messziről indulok, és ha ellopják a bringám, gyalog megyek. De a lényeg az, hogy az volt bennem, hogy nőnap van egy nőnapi tanítás, jó? Hát nem jó, akkor is maximum letörlik. Na mindegy, de a lényeg. Tehát, hogy Isten szeretne minket fölvinni hegycsúcsokra, mert ő ugyanúgy szeretné, hogyha lennének olyan események az életünkben, amire vissza tudunk mindig tekinteni. Ahol a változások megtörténnek. Mert a változások mindig találkozásokban és eseményekben történnek. És az első rész, amit szeretném, hogyha megnéznénk, és kérlek, hogyha van bibliátok, akkor lapozzatok a Máté evangéliumának a 17. fejezetéhez. És ott a következőt olvassuk. 6 nap múlva Jézus maga mellé vette Pétert, Jakabot és testvérét Jánost. És felvitte őket külön egy magas hegyre.
és szemük láttára elváltozott. Arca fény lett, mint a nap, ruhája pedig fehéren ragyogott, mint a fény. És íme megjelent előttük Mózes és Illés, és beszélgettek Jézussal. Péter ekkor megszólalt, és azt mondta Jézusnak, Uram, jó nekünk itt lennünk. Ha akarod, készítek itt 3 sátrat, egyet neked, egyet Mózesnek, egyet pedig Illésnek. Még beszélt, amikor íme fényes felhő árnyékolta be őket, és hang hallatszott a felhőből. Ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm. Ráhallgassatok. Amikor a tanítványok ezt hallották, arca borultak, és nagy félelem fogta el őket. Ekkor Jézus odament, megérintette őket, és így szólt hozzájuk. Keljetek fel, és ne féljetek. Amikor fölkeltek, íme senkit sem láttak, csak Jézust egyedül. Mi Istennel nem tudunk fölmenni hegycsúcsra. Ő az, aki minket fölvisz a hegycsúcsra. És ebben a szituációban is azt látjuk, hogy ő volt az, aki kiválasztotta Pétert, Jakabot és Jánost, és fölvitte őket egy hegycsúcsra. És ezek a drága tanítványok nem tudták, hogy mi fog velük történni. De Jézus pontosan tudta. És amikor fölérkeztek, akkor egy másik evangélium írja, hogy ők el is aludtak, de aztán fölébredtek, és egyszer csak megjelent egy fehér felhő. Egy isteni, dicsőséges felhő. És ellepte őket. Benne voltak a felhőben. És ahogy körülnéztek, meglátták Jézust, és meglátták Illést, és meglátták Mózest. De Jézust úgy látták, mint aki teljesen ragyogott. Annyira erős volt az a fény, hogy nagyon megijedtek. Nem tudták feldolgozni azt az eseményt, amit láttak. És csak leborultak. És a földet nézték. És megszólalt egy hang a mennyből. Az atyának a hangja. És a következőket mondtam, hogy ő az én szeretett fiam. Én gyönyörködöm benne. És szóljon arról a ti életetek, hogy őre hallgattok. És nagyon érdekes ez a kép. Ugyanis ott volt Mózes is, és Illés is. És ha őszinte akarok lenni, nem véletlenül voltak ott. Tehát nem egy tombolán nyerték a lehetőséget, hogy fölmenjenek a hegyre. Ennek oka volt. És az oka következő volt. Hogy Jézus szerette volna, hogy a tanítványai megértsenek valamit. Mégpedig azt, hogy egy új szövetség kezdődik. Valami, ami lezárja a régit, valami, ami elindítja az újat. Mert a régi már megavult, és szükséges, hogy egy új létrejöjjön. És ő volt az, aki azért jött le a földre, hogy ezt az új szövetséget megkösse az övével. És azoknak az embereknek, akik az Ószövetségben éltek, igazából 2 nagyon karakteres ember volt, amin keresztül vizsgálták az Istenhez való viszonyukat. Az egyik, az a Mózes által adott törvény, és Mózes reprezentálta a törvényt, és Illés volt az, aki a profétákat reprezentálta. Ezt szépen kimondtam, mutatta be. De Jézus, amikor az Emmausi úton a tanítványokkal találkozott, és ugyancsak elkezdett velük beszélni, akkor ő Mózesen és a profétákon keresztül magyarázta nekik, hogy minden róla szól. Hogy ő van a középpontban. Hogy ő az, aki az Isten maga. Ő az, aki dicsőséges. Ő az, aki a központban áll. Hogy már azt számít, hogy ő mit mond. Hogy azt számít, hogy ő hogyan cselekszik. És látni fogjuk akár a mai estében is, de jó, hogy tudok mozogni, így. Hogy bizony másképpen reagált helyzetekre, mint azok, akik a törvénykönyvet tanulmányoztak, és úgy akartak érvényesíteni jogokat emberek fölött. És de az atya egyértelműen kijelentette, hogy az én kapcsolatom Jézussal egészen különleges. Ez a kapcsolat arról szól, hogy gyönyörködöm benne. Hogy teljesen odáig vagyok vele. Mindazzal, amit tesz, mindazzal, amit mond, mindazzal, aki. És van üzenete. És ez az üzenet az, amit hallgatnunk kell. És amikor fölkeltek a tanítványok, akkor csak azt látták, hogy egyedül Jézus van ott. Se Mózest, se Illést már nem látták. És nagyon érdekes az a szituáció, ami az első
cselekedete volt Jézusnak, azután, hogy az atya jogosítványt adott neki, hogy ő az, akire figyelni kell. Ugyanis nem elkezdett velük egy tanítást, nem elkezdett valami olyasmit, amivel bántotta őket. Hiszen amúgy is nagyon féltek a tanítványai. Nem voltak felkészülve arra, ami Jézussal történik. Hogy az eljövendő világnak, az örök életnek, a mennyei dicsőségnek ők a részesei lehetnek. És ez a hegycsúcs, ez olyan mély benyomást tett azokra a tanítványokra, hogy soha többé nem voltak ők olyanok, mint azelőtt voltak. Minden teljesen más értelmet kapott, mert látták Jézust az ő dicsőségében. És Jézus odament hozzájuk személyesen, és hozzájuk ért. Egy személyes érintés volt az első, amit bemutatott. Mert Jézus nem egy tömegnek prédikál, hanem mindig a személy a fontos. Mindig egyénileg akar változást, helyreállást és győzelmet adni. Az volt az első cselekedet, hogy odament hozzájuk és hozzájuk ért. És amikor fölkeltek, akkor azt mondta, hogy ne féljetek. Ha itt abba hagynám a tanítást, én már jól járnék, mert egy nagyszerű Istenről van szó, akitől nem kell félni. Aki soha semmilyen körülmények között nem fog ránk haragudni. Egyszerűen jóba akar lenni velünk. Ez jó hír? Mert ha nem jó hír, akkor most betegségre hivatkozva hazamegyek. Isten jó hozzánk. És szeretném, hogy megértenünk, hogy egy új kapcsolatban valami egészen különleges életmódra akar minket vinni, ahol az elménkben szeretne radikális változásokat véghez vinni. Ugyanis azt fogjuk látni, itt a Máté evangéliumának a 17. fejezetének a végén, hogy amikor lejöttek a hegyről, megtörtént a hegycsúcson az a találkozás, ami megváltoztatta azokat, akik ott voltak, akkor a következőt olvassuk, ugyanennek a fejezetnek a 24. verséből. Amikor Kapernaumba értek, oda mentek Péterhez azok, akik a templomadót szedték, és megkérdezték tőle, a ti mesterettek nem fizet templomadót? De igen, felelte, amikor bement a házba, Jézus megelőzte, és így szólt. Mit gondolsz, Simon? A földi királyok kitől szednek vámot? Vagy adót? A fiaktól? Vagy az idegenektől? Miután így felelt az idegenektől, Jézus azt mondta neki, akkor tehát a fiak szabadok? De hogy ne botránkoztassuk meg őket. Menj a tengerhez, vesd be a horgot, és fogd ki az első halat, amely ráakad. Mikor felnyitod a száját, találsz benne egy ezüstpénzt. Vedd ki, és add oda nekik, értem, és érted. Lejönnek a hegyről, és Péter találkozik a templomi emberekkel, és azok megkérdezték, hogy figyelj már ide, látom, hogy te ennek a Jézusnak vagy a tanítványa. Valami egészen új dolgot csinál, nem is értjük nagyon, de egy csomó furcsaság van ezzel. És figyelj már ide, ti fizettek templomadót? És Péter hirtelen válaszolt, és azt mondta, hogy igen, hogy fizettünk templomadót. És elment abba a házba, ahol Jézus is volt, és ő is volt. És hogy belépett a házba, Jézus megelőzte. És azt mondta neki, hogy Simon, amikor valaki király, és a királynak vannak fiai, azoktól szednek adót? Vagy csak az idegenektől? És Péter elgondolkodott, és azt mondta, hát a fiaktól biztos nem, az idegenektől szednek. Látod? Te már nem idegen vagy. És én nagyobb vagyok a templomnál. És te velem egy vagy. De azért, hogy ne legyen botránkozás. Hogy ne legyen az, hogy az emberek megőrülnek. Szeretnénk valamit tenni. Úgyhogy menjél el a tengerhez, és ott egy halat kifogsz, és lesz a szájában kettő pénz. Volt már ilyen veletek? Nem sokszor, igaz? Péterrel volt ilyen. És akkor azt mondta, hogy hűha, várja, ki ez a Jézus? Ő nem csak beszél, hanem tudja azt, amit én mondtam úgy, hogy nem volt ott.
És azt mondja, hogy menjek el, és a halnak a szájában ott lesz 2 pénzdarab. És hogy be fogja fizetni ő magáért, és be fogja fizetni én értem is. Mert ki akart fejezni valamit ezzel Jézus? Mégpedig azt, hogy ebben az új szövetségben Péter már nem idegen. Nem a törvény alatt lévő cselekedetek azok, amik az ő kapcsolatát meghatározzák Istennel, hanem az, amit Jézus tett érte. Az, amit Jézus az új szövetségben lehozott, és Péteren keresztül kiárasztotta. Nem értette meg azt az eseményt, ami körülvette. És azt látjuk, hogy a Lukács evangéliumában ugyancsak megemlítésre kerül ez a átváltozás, és ott a következőt olvasjuk, hogy az az evangélium, az nem Péterről szól, hanem a másik 2 emberről, akik máshová mentek. De Jézus ott volt velük is. És amikor a következő történetet olvassuk, nagyon meglepő lesz az, amivel találkozni fogunk. Ugyanis Jakab és János Jézussal elment Samáriába. De ott nem fogadták be őket. És erre egy nagyon erős indulat volt a 2 tanítványban, és azt mondták Jézusnak, Mester, akarod, hogy tüzet hívjunk le a mennyből? Akarod, hogy mindenkit fölégessünk úgy, ahogy Illés csinálta? Menősködnek itt, meg bezárják a kapukat. Mindjárt olyan rendet teszünk, hogy nem lesz senki, aki csak visszabeszél, mert meghal mindenki. És Jézus a következőket válaszolta nekik. De inkább felolvasom az egész részt Lukács evangéliuma 9. fejezetétől. Amikor közeledett a felemeltetésének ideje, elhatározta, hogy felmegy Jeruzsálembe, és követeket küldött maga előtt. Azok útnak indultak, és betértek a samaritánusok egyik falujába, hogy szállást készítsenek neki. De nem fogadták be, mivel Jeruzsálembe szándékozott menni. Látva ezt a tanítványai, Jakab és János így szóltak. Uram, akarod-e, hogy ezt mondjuk? Szálljon le a tűz az égből, és égesse meg őket. De Jézus felük fordult, megdorgálta őket, és azt mondta. Nem tudjátok, milyen lélek van bennetek. Mert az emberfia nem azért jött, hogy az emberek életét elveszítse, hanem hogy megmentse. Aztán elmentek egy másik faluba. Azért nagyon érdekes ez a párhuzam, mert ugye ott a hegycsúcson ott volt Mózes, és ott volt Illés. És itt konkrétan azok után, az események után látjuk, hogy egy missziós út van, és Jakab és János visszaidézi azt az eseményt, amit Illés tett a bábpapokkal, ahol is tüzet hívott le a mennyből. És Jézus azt mondta nekik, én nem ezt akarom. Én nem ilyen vagyok. Valami egészen újat szeretnék nektek megmutatni. Nem ítéletet akarok hirdetni. És nem is ez a ti feladatotok, hogy ítélkezzetek mások felett. Mert én azért jöttem le, hogy megmentsem őket. Azokat is, akik éppen nem fogadnak be. Nem változik az, hogy én milyen szívvel vagyok feléjük. És nagyon érdekes, hogyha visszagondolunk arra, hogy ugyanazon az eseményen részt vettek mind a hárman, és nem egyértelmű volt az, hogy ők ezt hogyan fogadták be maguknak. Mert a körülmények és a bennük lévő indulat, amit Jézus egy másik szellemnek is mond, de most nem akarok erről sokat beszélni, az másfajta viszonyítást hozott elő. De amikor Jézus van a központban, amikor bárki, és ez vonatkozik ránk is, megértjük azt, hogy ő milyen. Megértjük, hogy mi az ő szándéka. És hogy mennyire nagyon szeret minket. Akkor ez a változás minket fölment attól. Mondjuk azt, hogy megnyílik a szívünk és az elménk. Hogy a törvény cselekedetei alatt akarunk értékeket magunkhoz igazítani, illetve hogy másokat bármilyen szinten megítéljünk. Azt mondtam, hogy ez a mai nap a nőnapról fog szólni. Azt mondtam. Hát akkor szóljon erről. Kérlek tisztelettel. Elég béna vagyok különben? Nagyon jó. Ugye estig itt vagyunk, hónapig. Fejjel lefelé. Elnézést kérek, bocsánat. De a következő akkor, jó? Jézus
az egyházat az ő mennyasszonyának hívja. Ő mindazokat, akik elfogadták az ő új szövetségét, egy szeretett kapcsolattal illeti. És ez a nőnapi esemény, ez vonatkozhat a hölgyekre is, de mindannyiunkra, akik az ő egyházát képviseljük itt ma Budapesten. És egy nagyon érdekes gondolatot adott az Úr, hogy mi nem értékeljük magunkat. Nem tudjuk, hogy kik vagyunk. Nem tudjuk, hogy milyen értéket képviselünk. És ezt kommunikáljuk is. Azokra a dolgainkra nézünk, amik nincsenek meg. Ítélgetünk egymás fölött, és a törvény alatt lévő hiányosságunkat is meghalljuk. Arról, hogy mi valamilyen egészen különleges kapcsolatban lehetnénk Istennel, arról legtöbbször nincsenek valóságos élményeink. És én azt szeretném, hogy ez a mai nap lehessen egy olyan este, ahol Isten fölvisz minket a hegycsúcsra ma, hogy elmondja, hogy ő mennyire szeret minket. Mert az ördög soha nem fogja azt mondani, hogy mi értékesek vagyunk. Soha. Nem volt olyan ember, akinek olyan sokszor ezt mondta volna. Ő mindig a hiányosságunkra, a gyengeségeinkre, a bűneinkre, az értéktelenségünkre fog rámutatni, mert ő nem akarja azt, hogy mi tudjuk azt, hogy kik vagyunk. De az Úr szeretné visszaállítani azt a dicsőséget, ami abból áll, hogy mi tudjuk, hogy ő szeret minket. Egy analógiát szeretnék most megosztani veletek. Az első az, hogy már az első embernél, Ádámnál ő munkát végzett Ádámban, hogy ennek eredményeképpen értékelje majd Évát. És ennek a munkának az eredménye az volt, hogy Ádám úgy reagált, ahogy reagált, most nem fogom eljátszani, sokkot kapott. De ugyanúgy ez végigvonul a Biblián. Mert amikor Jákob meglátta az ő szerelmét, akit feleségül akart venni, akkor ő úgy dolgozott érte 14 évet, hogy azt gondolta, hogy csak pár napot volt ott. Mert annyira kimunkálta benne az Úr, hogy az a valaki, aki majd az övé lesz, az nagyon-nagyon fontos neki. Nagyon-nagyon különleges. Akinek óriási az értéke. És Isten ugyanúgy viselkedik az ő egyházával. Ugyanúgy ő akarja bennünk kívülről fölgerjeszteni azt, hogy mi tudjuk, hogy neki fontosak vagyunk. De amikor tovább megyünk a történelemben, és látjuk azt, hogy Dávid lehetőséget kap Saultól, hogy Mikált feleségül vegye, és Saul annyit mondott neki, hogy figyelj, ezért 100 habsival meg kell küzdened. Most nem részletezem, mindenki ismeri a történetet. Na most egyik se adta azt olcsón, csak tisztázzuk. Tehát nem volt olyan, hogy gyerekek, itt vagyok, akkor most feleségül kell vennem ezt a csajszit, segítsetek. Ott mindenkivel háborúzni kellett. De nem állt meg, hanem azt mondta, hogy nekem annyira fontos ez a nő, annyira értékes a szememben, annyira szeretném, hogy ezt lássák, hogy én 300-ig úgy megyek el, hogy közben lejjem is pihenek. És megtette. Mert a szeretetben kifejeződött cselekedet is. És lehet, hogy a világ azt mondja nekünk, mint Krisztus egyházának, hogy nem vagyunk értékesek. Hogy ilyen, hát most nézzék körül, de jó nézzék körül, mert egyre több hibát fogsz látni, hogy ilyenek vagyunk. És ha ez a hang erős, akkor elnyomja azt a hangot, amit Isten mond. Mondok egy történetet. Jó? Én tudom, hogy a legtöbb habsi az úgy szeret vásárolni, hogy célirányosan. Tehát amikor egy plázába bemegy, akkor tudja, hogy hol lehet megvenni két elemet, bemegy, és már kin is van. És nem fér be a fejébe, hogy ugyan már miért kéne, csak akár csak lassítanom is, hiszen elemér megyek. Lapos elemér. De hogy a hölgyek, azok egészen másképpen élik meg a vásárlást. És én meg tudom érteni. Nem mondom, hogy profi vagyok ilyen, alsó tagozatos vásárló. De értékelem azt, hogyha valami szép, és értékelem azt, hogyha valamit jó áron lehet megvenni. És a hölgyek azok úgy mérlegelnek, vizsgálnak, kicserélik, fölveszik, leveszik. Másikból visszamegyek, gondolkodom, az ennyi, az annyi, hű. És a történet az az, hogy egy pár évvel ezelőtt
Mondtam az úrnak, hogy uram, egyszer, ha elvinné Velencébe, hát én annyira örülnék, mert ez egy olyan szép város. Kifinomult. 500 éve a kultúra fellegvára. Meg mennyire cool, hogy kijön a hapsi a lakásból, beül a csónakba, elmegy a melóba. A kutya ott ül a csónak elején, sál a nyakába, és közben mindig ott van, Dalitól kezdve, Rembrandtig, mindig nyitva van, már nem is érdekli. A legjobb kávé, tengerpart, paloták, fesztivál, farsang. És mondom, hát ezt egyszer uram, hadd lássam. És akkor az úr megadta. De nagyon érdekes volt, hogy hogyan. Ugyanis Ausztriába elvittek, hogy egy konferencián legyünk mosogatók. Ez az igaz történet, nem fogjuk tupírozni. És akkor mondták nekem, hogy Sisi, gyere már, elmegyünk Ausztriába. Mondom neki, te figyelj ide, mit keresnék én ott? Figyelj, annyira jó lesz. És ha van egy jó tulajdonságom, hagyom magam néha meggyőzni. És akkor mondtam, hogy jó, elmegyünk, maximum lebontjuk ezt a hétvégét, azt elfelejtjük, hogy mi lesz. És elmentünk Ausztriába, és egy konferenciát végül is háttérmunkásként megcsináltunk, és akkor egyszer csak a vezetője az egész rendezvénynek a következőt mondta, hogy hát egy nappal hamarabb befejeztünk mindent, és szeretném megjutalmazni a csapatot, és a következő alternatívákat tette, hogy el lehet menni vasárnap Ausztriába a helyi gyülekezetbe. Hát mondom, jó, bocsáss meg, ne haragudjál, kérek elnézést. A másik, hogy el lehet menni egy másik városba gyülekezetbe. Mondom, nagyon jó, kettőből semmi, mindegy. A harmadik, hogy el lehet menni Salzburgba. Hó, az már valami, az már nagyon szép. És a negyedik, mint amikor Jézus átváltozott, bocsánat, egy kicsit csántít a példa, mondják, hogy el lehet menni Velencébe. Hova? Velencébe. És következő volt. Történt, hogy mindenki, aki akart volna menni, jelentkezzem. És én annyira hittem, hogy mondták, hogy Velencébe ki akar menni, fölemeltem a kezem, és láttam, hogy mindenki. És akkor mondtam is, hogy na, biztos, hogy bukok, nem baj, legalább megadtam az esélyt magamnak. És egyszerűen rám nézett a pásztor, és mondta, hogy oké. Okay. És én úgy vettem, hogy látta, hogy én vagyok. És mondom, jó. És akkor másnap indultunk, egy kis busszal mentünk, aludtam az úton, kinyitottam a szemem, mondom, hova megyünk Velencébe? Ja, nem hiszem el. És akkor visszaaludtam. Tök ingyen. Sőt, adtak karamellre pénzt, meg kávére, meg ilyen apróságot, mert nem nagyon volt akkor. Ilyen iskolások voltunk. És akkor megérkeztünk Velencébe. És gyönyörű volt. Minden topzódott a szépségben. És ilyen kicsi házakban, különleges kirakatokban, világmárkáknak voltak ott a legújabb férfi és női ruhái. És oda mentem, mert nem elemet vettem, megnéztem, hogy hogy néz ki, mondom, ez igen, fú, ez jól néz ki. És akkor megnéztem, mennyibe kerül. És tudod, van az, amikor kétszer kell megnézni. Mondtad, hogy nem, mert van bent a szemembe, egy... megnéztem. Másfél millió forint. Egy öltöny. Mondom, úristen, aranyból van mindenben. Hát mondom, figyelj, hát nem tudom, mennyi pénzemnek kéne lenni, hogy egy ilyen öltönyt ilyen ára megvegyek. Nem biztos, hogy egyedül vagyok ezzel a kérdéssel. Mert hogy túl drága. Megfizethetetlenül drága. De ahogy sétáltam a városba, láttam családokat, férfiakat és nőket. Tolták a gyerekeket. És nem nagyon kiugróan, jó adottságokkal rendelkező férfiak és hölgyek voltak. Ez diplomatikus volt? Mert ugye ízlésről, stílusról beszélni mindenkinek más lehet a véleménye. De ezek az emberek, ezek hordták ezeket az irgalmatlan drága ruhákat. És tudjátok, hogy mentek benne? Mint a hercegek. Viselték. Séta. Kalap. Csajsziba. Mind. Hapsi is. Tolja a gyereket. Séta. És mondom, öcsém, tudod, miről szól a történet? Hogy viseled azt, amiért fizettél. Tudod, hogy ez milyen változást hozott a te megjelenésedbe. Ne gondoljuk azt, hogy mi olcsók vagyunk. Ne gondoljuk azt, hogy az Úr nem fizetett értünk megfizethetetlenül magas árat. Ne viselkedjünk úgy, mintha ezt nem tudnánk. És ilyen olcsó kelet-európai turisták lennénk Velencébe.
hanem mi a királynak a gyermekei vagyunk. Papok, hercegnők, hercegek. Ugyanolyan dicsőséges ruhánk lesz, mint amilyen Jézusnak volt az átváltozás egyje. Ugyanolyan örökségünk van a mennyben. Ezek vagyunk. És amikor ezt megértjük, akkor mi is úgy fogunk viselkedni. És tudod, hogy mi az, amikor egy átlagos ember tudja, hogy ő mennyire fontos, és mennyire értékes, és mennyire szeretik? Annak lesz egy kisugárzása. És a környezet ezt érezni fogja, és azt fogják mondani, hogy ez egy karizmatikus ember. Ezt tudja, hogy ő értékes. Mert arra figyel, amit Isten mond neki. Arra figyel, ami az igazság. Mert Isten nem csak, hogy nem szokott hazudni, hanem nem is tud hazudni. Nincs benne a képességeibe. Ő mindig abszolút igazat mond. Na jó, ennyi volt a történet. És akkor kicsit tovább mennénk. Jó, a harmadik Mózes 27. fejezetének a 8. versében azt olvassuk, ez a törvénynek a könyve, és a következőt olvassuk, hogy akkor, amikor... Bocsánat, az utolsó fejezet a harmadik Mózesben, 8. fejezet. Ha azonban szegényebb, mint amennyire becsülted, akkor állítsák a pap elé, és a pap becsülje meg őt, azt szerint becsülje meg a pap, amilyen módja van a fogadalmat tevőnek. Ez arról szól, hogy már a mózesi törvény is előre vetített valamit, ami bátorította azokat, akik a fogadalmaknak nem tudták megfizetni az árát. Itt külön felsorolás van kor szerint és nemek szerint arra, hogy milyen besorolás szerint mennyit kell fizetni. És ha valakinek nem volt annyi pénze, akkor a pap elé kellett állnia. És a pap megvizsgálta. És amikor megvizsgálta, az volt a szívében, hogy egy olyan árat hozzon, ami segít arra, hogy meg tudja tenni azt, ami a szívében van. És Jézus ezt a változást akarja mindenkiben elvégezni. Hogy ő ki akar minket hozni abból, hogy mi a saját erőnkből akarjunk bármit is véghez vinni. Hogy azt mondjuk, hogy szegények vagyunk és szükségeink vannak. Ő el akar minket vinni egy olyan helyre, ahol már azt nézzük, hogy ő mit tett, és ennek milyen hatása van a mi életünkre. Ugye az egyház, ez egy nőként van említve a Bibliában, aki az ő szövetségese, és ennek a szövetségnek az élvezője. Legközelebb van, más kell majd kitalálnom. A Máté evangélium a 13. fejezetében, a 44. és a 46. versben Jézus példázatot mond a mennyről, és egy hasonlatot a kincsekről. A Máté evangéliumának a 13. fejezetébe gyertek velem, és a 44. verstől. Hasonló a mennyek országa a szántóföldben elrejtett kincshez, amelyet az ember miután megtalált, elrejt, örömében elmegy, eladja mindenét, amilyen van, és megveszi azt a szántóföldet. Hasonló a mennyek országa a kereskedőhöz is, aki szép gyöngyöket keres, és amikor nagyértékű gyöngyre talál, elmegy, eladja mindenét, amilyen van, és megvásárolja azt. És ez rólunk beszél. És arról, hogy Jézus ott hagyott mindent, hogy eljöjjön és minket megtaláljon. És ő örült, amikor mindent ott hagyott. Örült, amikor megtalált minket. És nem azt nézte, hogy ez drága vagy nem, hanem azt mondta, hogy de jó lesz nekem. Ez az igazi kincs. Ez az igazi érték. És itt a földön mi vagyunk a legértékesebbek. Nem azok a ruhák, amiket valaki fölvesz, nem a velencei házak, semmi, ami itt van a földön. Mi. Mi vagyunk a legértékesebbek. És ahogy egy nőnek óriási változást tud hozni az életében, amikor azt kapja attól, aki szereti őt, hogy biztonságot, értéket, támaszt, gondviselést kap. Amikor azt kapja, hogy nagyon-nagyon szeretik őt, az elkezd kimunkálni benne egy változást. Ezt nem lehet erőszakkal és megfelelési standardekkel helyettesíteni. És Jézus azt szeretné ma, hogy arra a hegyre menjünk föl vele, ahol ezt szeretné velünk megosztani, hogy ő úgy néz ránk, hogy kincsek vagyunk. És ugye itt két példázat van. Az egyik egy drágakő, egy kincs, a másik az meg egy gyöngy.
És az egyik az a kincs, ami a földben van, az Izraelt jelképezi. És az igaz gyöngy, az pedig a pogány népeket. Mert az igaz gyöngy, az nem érték Izraelnek. Mivel nem kóser, ezért a hölgyek nem is hordanak igaz gyöngyöt. És a tengerből van, és a tenger az mindig a népekről, a pogányokról szól. Mert Isten a zsidókkal is, és az összes többi néppel is ugyanezt a kincset akarja felébreszteni. Hogy úgy ébredjünk minden reggel, hogy igazi kincsek vagyunk. És tudjátok, a mennyországban lesz egy nagy kapu. Több nagy kapu lesz, de az nagyon nagy szimbólum, hogy egy óriás igaz gyöngy lesz az, amin keresztül be lehet menni a mennyei Jeruzsálembe. És ez annak a szimbóluma, hogy nagyon sok izraeli azokon keresztül tud eljutni a mennyországba, aki olyan, mint mi sokan. A pogányokon keresztül. Hogy mi vagyunk azok, akik utat készítünk. Nagyon nagy kincsek vagytok. Ez az üzenet. Még egy kicsit megyünk tovább, jó? Lehet még? Boldog nőnapot. Jó rátok nézni. Amúgy kibírtam, nem estem le. Köszönöm az imákat. Élveztem. Az utolsó pici kis gondolat. A világ azt mondja ma, hogyha egy hölgy úgy él, hogy nincsenek szexuális kapcsolatai, az a legnagyobb szégyen. Az a legnagyobb veszteség. Hogy azt mondja, hogy akár milyen fiatal generációról beszélünk, néha már extrém számokkal lehet találkozni, hogy már teljesen nyilvánvaló, hogy azok, akik nem az Istent ismerik, azok sportot űznek abból, hogy szexuális kapcsolatban éljenek. És úgy néznek azokra, akik pedig azt mondják, hogy nem, én a házasságomig tiszta leszek. Mint hogyha ez a legnagyobb szégyen, fekély és megvetni való dolog van, nem. Mert egy ellentét van Isten és a gonosz között. És a gonosz soha nem fog igazat mondani. És soha nem mondja azt, hogy te értékes vagy. És azt mondja valaki, hogy szeretlek, és holnap már mehet bármi. De tudjátok, a zsidóknál az a szó, ami a szüzességet jelenti, az igazából két szó. Megkeresem, jó? Az egyik az nagyon vicces. Az, hogy alma. Nem, tényleg. Lehet, hogy nem így írják, de így mondják. Alma. A másik az pedig a betula. És nagyon hasonló a jelentésük, és sokszor párhuzamosan említi őket az Ószövetség. A betula azt jelenti, hogy elválasztott, az alma azt jelenti, hogy titkos. Hogy Isten számára elválasztott, hogy olyan, amit nem láthat mindenki. Kincs. És amikor az izraeliek láttak egy érintetlen hölgyet, akkor ránéztek és azt mondták, itt megy a kincs. Itt megy, aki elválasztott. Itt van az, aki értékes. És nagyon nagy ára volt annak, ha valaki egy ilyen hölgyel szeretett volna a házasságra lépni. És nem volt nagyon nagy ára annak, hogyha valaki más jellegű életet élt. Két hölgy típusról beszéltünk. Az egyik az tudta, hogy ő kicsoda. És nagyon sok olyan hölgy van a Bibliában, akiknek az élete pont azokról a törésekről, sérülésekről tanúskodik, hogy nem tudták, hogy Isten mennyire szereti őket. De a mai üzenetnek, ráfordulunk a célegyenesére, az pedig a következő. Hogy amikor történt olyan esemény, hogy akár éppen tetten ért hölgy, akit a törvény szerint meg akartak ölni, akár egy parázna hölgy, aki sportszerűen, hivatásszerűen ezt élte, akár csak egy sokszorosan elvált hölgy is találkozott Jézussal, akkor ő nem a mózesi törvényeket és nem a proféták vádlásait közvetítette nekik, hanem úgy nézett rájuk, hogy szeretlek téged, te és én mi egyek vagyunk. És azért jöttem, hogy elvigyelek arra a hegycsúcsra, hogy megváltozzon a jövőd. Hogy ne úgy érezd, hogy neked valamit adnod kell, hanem csak fogadd el, hogy én mindent neked adok. És ezek a nők másképp élték meg a jövőjüket, mint amilyen módjuk volt.
És lehet, hogy ez a paráznaság, ez nem fizikai szinten igaz a mi életünkre. Lehet, hogy sok olyan terület van, ami egészen más jellegű nehézséget és olyan vádlást hoz a mi életünkre, amire azt mondjuk, hogy mi mértéktelenek vagyunk. Hogy nekünk igazából már nincs jövőnk. Isten ma, ezen az ünnepi napon, ami a nőnapról szól, és az egyház, ugye a mennyasszony, azt szeretné, hogy fogadjuk el az ő meghívását. Menjünk fel a hegycsúcsra, ahol megmutatja az ő dicsőségét. Bemutatja az új szövetséget, amit nekünk adott, ami feltétel nélküli, és arról szól, hogy kincsek vagytok. Megkérem az Ebit, hogy jöjjön föl, ha még itt van valahol. Itt van, de annyira jól látok, egy méterig. Én meg akkor arrébb megyek, és akkor szeretnék imádkozni egyet, és utána csak bátorítani szeretnék titeket. Ezek nagyon érdekes területek. Nagyon sokszor jó szándékból, Istennek tetszeni való szívvel vagyunk ítélet alatt. És nem feltétlenül könnyű megérteni azt, amit a kegyelemben Jézus nekünk adott. Ez igaz volt a tanítványokra, és valószínű, hogy igaz minden emberre. Nem szeretném szaporítani a szót, imádkoznék. De megkérlek, álljunk fel mindannyian, jó? Álljunk fel mindannyian. És hogyha te úgy vagy itt, aki szeretnél egy új kezdetet, szeretnéd azt, hogy a mai este, nem holnap reggel, ma este már te élvezzed az elfogadását, a szeretetét, az, hogy kincs vagy. Szeretnéd, hogyha elvenné ezt a sok sérülést, ezt a sok sebet, amit akár ma is hordozol, ami esetleg titkos is. Tudd, hogy ő azért van itt, hogy fölvigyen a hegycsúcsra, és megmutassa, hogy ő milyen. És ő ugyanazt mondja neked, amit az atya mondott neki. Szerelmes vagyok beléd, és gyönyörködöm benned. Édesatyám, én köszönöm, hogy ma te itt vagy közöttünk. Köszönöm, hogy a te beszédedben, Uram, új kezdetek vannak. Köszönöm, hogy valóban miattad megfizethetetlenül értékesek vagyunk. És szeretnénk eléd hozni mindannyian az életünket. És arra kérünk, hogy vizsgálj meg minket. Érintsél meg minket. És csak szólj hozzánk a kegyelem szavával, hogy nem kell félni, bármit is követtünk el. Hogy nem kell félni tőled. Uram, én köszönöm, hogy helyreállás van ebben az évben. Hogy szabadulás van ebben az évben. Hogy élhetünk úgy, mint akik viselik a te dicsőségedet. Azt a szövetséget, ami értéket adott az életünknek. És Uram, kérlek, hogy védd meg az elménket és a szívünket is, hogy ne a gonosz szavára figyeljünk, hanem ha ott vagyunk a hegycsúcson, imádjunk és áldjunk téged, az élet Istenét, aki mindent ott hagyott, hogy minket megmentsen. Jézus nevében. Amen. Thank you.
For being so loving and so accepting of us. And I just pray that tonight we'd leave feeling that acceptance and that freedom from you and knowing that we belong to you and that, Lord, that it's not true that we have no identity. It's not true that that we're imprisoned, that, Lord, it's not true that we're captive. And I pray that we could know our worth and that you could reveal just your great love to us more and more and your grace for us, God. In your name I pray. Amen. Amen. Ennyi volt a vasárnap este. Én találtam egy bilétát, hogyha valaki úgy érzi, hogy elhagyta, ez egy táskára jogosít, vagy valami olyan történetre, akkor gyere ide hozzám. Amúgy meg a ruhatárba 8:30-ig vegyétek ki a cuccotokat, mert hogy utána bezár, és a kávézó mostantól megnyitva van. Juhé! Na, jövő héten nem lesz vasárnap este, utána pedig Hamar Dávid fog tanítani az iszlámról. Sziasztok! Restore.